kukoricatábla melletti Alsó-Boldogfalvi futballpályán egy új sportág születését ünneplik az első súlyokvető fesztivál résztvevői. A tölgyfából készített díszesen faragott sporteszközök nem a dobó kényelmét szolgálják, a férfiaké majdnem 22, a nőké pedig 13,5 kg-ot nyom. Mint minden új sportág esetében, a súlyokvetésnél sem létezik még kiforrott technika. Van, aki erőből próbálja megoldani, mások pedig a diszkosz vagy a kalapácsvetők mozdulataival akarnak sikert elérni. Az a lényeg, hogy minél nagyobb lendületet vegyünk fel, hogy minél jobban el tudjuk dobni a súlyt. Alsó-Boldogfalva egy székelyföldi település, kevesebb mint 800-an laknak a Székelykeresztúrhoz közeli faluban. Eredetileg Szűz Mária tiszteletére Boldogasszony falvának nevezték el. Egészen mostanáig csak a dolgos hétköznapok és a hagyományos ünnepek határozták meg a település életét. Néhány fiatal azonban kitalálta, hogy szükség lenne egy olyan vidám fesztiválra, amely a szórakoztatást ötvözni a sporttal és a hagyományőrzéssel. Így jöhetett létre az Alsó-Boldogfalvi fiatalok összefogásának eredményeként a világ első súlyokvető fesztiválja, ahol a jegyajándékként számon tartott díszes faragványt még eredeti szerepkörében is meg lehetett csodálni. Gagyi bíró Katalin fiatalkorában az idősektől tanulta meg, hogyan kell verni a frissen mosott ruhát. Tulajdonképpen ez a súlykolás úgy is lehet mondani, hogy ki most a mai szó, ki centrifugázza a ruhát. És akkor, hogyha megrázzuk, akkor szépen meghúzogatjuk, akkor már majdnem simma lesz. Kiterítjük, megszárad, és utána a mángorlóval ugye régen megvasalták. A középen látható eszköz a mángorló. A kultúrházban állították ki a helyi faragók munkáit. Szebbnél szebb súlykok bizonyítják azt, hogy a hagyományos mintakincseknek a 21. században is helyük van. Bokor János keresztúri mester ezt a gyönyörű ládikót még a 70-es években készítette. Tulajdonképpen az emberi kéz mire képes? Tehát itt ezt kell látni, persze kell szeretni és ambíciós, mert rengeteg időt vesz fel. A falu fiataljait pedig Gagyi Dénes tanította meg az alapokra. 15 diákjából vált diplomás fafaragó, ők a megyeszékhely népművészeti iskolájában vizsgáztak. Dénes legtöbb munkája szimmetrikus. Tulipánból indul ki, majd kacsok által és levelek által szár nő. Itt egy szív alak látható, amiből majd egy bimbó egyik felül és egy tulipánba végződik. Ennek a járműnek viszont nem a díszítés az erőssége. A fesztivál egyik résztvevője saját készítésű autóval érkezett. Fodor Levente 3 hónap alatt készítette el. Az egyetlen példányban létező járgányon nincs szélvédő és visszapillantó tükör, viszont szinte bárhová eljuttatja tervezőjét. Nekem az élmény már onnan kezdődött, mikor kezdtem építeni az autót. Már napról napról láttam, hogy 2 vasat összeheggeztük, ez már talál. Akkor láttam, hogy fejlődik a kerekek, a motor, a váz, az már nekem mind élmény volt. A súlykot régen jegyajándékként adták, és bizony egy kapcsolat végét is jelenthette, ha messzire vetették el. Ha valami probléma volt, akkor megfogták azt a súlykot, ugye a férfi, az após, és kidobta a súlykot az udvarra, ugye jelezte, hogy na, probléma van, és hogyha nem viselkedsz rendesen, le is út, fel is út. Hogyha pedig a kapun kidobta, az azt jelentette, hogy lehet menni innen. És akkor igazából anyós mondta azt, hogy apjuk, ne vest túl messzire a súlykot. Tehát onnan ered a mondás. Ma már Székelyföldön kevés fiatalember farag kedvesének jegyajándékot, pedig sok lány szeretne ilyet kapni. Ugye mi ezt nem értük, ezt a szokást. Biztos, hogy nem lenne egy rossz ötlet, vagy ez egy rossz szokás, hogy továbbra is ez megmaradna, ez a hagyomány. De ez egy jó ötlet volt ez a fesztivál, mert még ilyen nem volt itt a faluban, s környéken sem. A legtöbb súlyok motívum kincse nem csak a szerelmet, hanem a folytonosságot is kifejezi. Az első székelyföldi súlyokfesztivál szervezői abban reménykednek, hogy kezdeményezésük hagyományteremtővé válik. A bor és a magyarság ünnepe Felvidéken. Utolsó riportunkban az Iponyéki Pincefesztiválra kalauzoljuk Önöket.